édesapám Vítója, ami 250 000 kilométer kora óta van folyamatosan kezelve metabonddal, ekóval és clear-rel mosva minden olajcsere előtt, úgyhogy nézzük meg apa az olajszintet. 3000 kilométer van az autóba, most majdnem fél év alatt nem ment sokat az autó, egy csomó városi közlekedés volt benne, és az húzzad apa, jó hosszú. Húzzad. Vedd ki, köszi, fordítsd ide apa. Tedd rá. Úgy. És azt akarom mutatni, hogy nem látszik jól, de hogy teljesen az olaj nem korong fekete, hanem ilyen átlátszó. De azt hiszem, hogy ki kell állnunk és ott kell megmutatnom, jó? Tehát, hogy ilyen színű az olaj, nézd meg. Nem fekete az olaj, korong, egyáltalán nem kormos, nem ilyen iszonytatos dzsuvás, hanem teljesen áttetsző, és 3000 km van az olajcsere óta a motorban, az olajban, ennek 70% a városba járt, és csak 30 országúton, autópályán nagyon keveset, és ilyen az olaj. Magyarul semmilyen koronglerakódás nincs a motorban. Tudunk a garázsból a napfényre, mehet apuci, 20 ki, légy szíves, és akkor ugyanígy tegyük rá a zsepire, ide a zsepéhez, úgy, vagy egy fényben, azon a fényben nem látszik, vedd el a rongyról, tehát most összekeverve, igen, ilyen színű, tehát teljesen átlátszó egy dízel autóban, ebben a Mercedes motorban 377.400 km van az autóba, és most mutatom viszonyításképpen az én autómnak az alját. Figyeljetek! Nos, itt az én autóm, dízel, 2.5-ös szívódízel, 208 000 km van benne, és körülbelül 600-800 km ezelőtt cseréltem olajat, 20 ki apa, légy szíves. Soha nem volt metabonddal, most az első mosást kapta, ide tedd rá, légy szíves. Nos, a zsírúj olaj így néz ki 600 km után, mellette pedig édesapám Vítója 3500 km megtétele után. Ezt jelenti a 250 000 kilométeren keresztüli Metabond Clear-rel való motormosás, az Eco olajadalék és az üzemanyadalék használata, ennyire tisztán tartja a motort, és apukám, van 400 000 km körül a Vítóval, kellett bárhova, bármikor is porlasztócsúcsot cserélni, tisztítani, semmit, igaz? Egyetlen egy ízítőgyertyát cseréltek az autóban, nagy nyomású szivattyúhoz se kellett nyúlni, úgyhogy mi csak ajánlani tudjuk a Metabondot, így van, fater? Az biztos, így. Ennek van jövője. Ennyi.